Menkő Péter és Doblár Jákos foglalt helyet a mi kanapénkon, akiket nagy szeretettel köszöntünk, és visszaugranék egy egész picit az időben, akkor még nem voltatok itt benne a stúdióban, amikor az édes kis cuki óvodások meséltek arról, hogy szerintük milyen az ideális férje. Úgy, hogy ahogy Rúmosi megkérdezte tőlük, most én nektek szegezném a kérdést, hogy ti szerintetek, milyen lehet, hogy képzeljük mi nők az ideális férjet, vagy ti milyennek érzitek Kedves az ideális Péter, férjet? Tapasztalt vagy ebben. Hogy ezt akkor az... Tehát, én egy két korszakban nőttem fel. Mondjuk az életem egy harmadáig, vagy talán a feléig, egy másfajta szemlélet volt uralkodó a világban, amikor a férfi volt a domináns a házasságban, és a hölgyek még egy egész, hát nem azt mondom, szó sem volt arról, hogy más szerepet játszottak volna a láb, de mégiscsak más volt az elképzelés a férfi-nő házassága. Aztán, hogy ment előre az életem ez a dolog, nem azt mondom, hogy megváltozott teljesen, de végül is kialakult egy olyan szemlélet, hogy két egyenlő fél alkot egy egészet. És ez a yin-yang ugyanígy van. Ez lenne a tökéletes. Nagyon röviden mondom, mert nem szeretnék itt okosakat beszélni, de az a tapasztalatom, hogy a hétköznapokat kell kivédeni. A hétköznapok, mindig azt szoktam mondani, bedarálják az embereket. És a dominanciáért vívott csata, ezt miért tetted ide, hova te, mi van, hogy van, ezek tönkreteszik az emberi kapcsolatokat. Én azt hiszem, hogy kell találni egy olyan egyensúlyt, hogy van, amikor a férfi vezet, és van, amikor a nő vezet. Ezt az autóban is így éljük meg, nem? Van, amikor a férfi vezet. Van, amikor úgy tűnik, hogy mi vezetünk, de mégsem. Igen, de azért akkor el kell fogadni a hölgynek, hogy most a Manus vezet. De amikor a hölgy vezet, mert mondjuk ivott egy kicsit a férfi, akkor el kell fogadnunk, hogy nem kell beledumálni. Ha ezt a dolgot össze lehet hangolni, akkor azt hiszem, akkor működik. Igen. Hát igen, én is most szűkíthetnék arra, hogy milyen az ideális fér. Mondhatnám, hogy olyan, amilyen én leszek. De hogy inkább milyen egy ideális kapcsolat, egy fér és egy feleség kapcsolat a hosszú távon. Én is ezt tudom mondani, ezt nagyon szépen mondta Péter, hogy ki kell védeni a hétköznapokat. Illetve én azt gondolom, amikor a legnagyobb a szerelem, akkor nagyon fontos, hogy ne raktározzunk el olyan dolgokat magunkban, amit ki kellene inkább mondani. És akkor még úgy vagyunk nyilván a kapcsolatunk elején ezzel, hogy jó, de annyira szeretem, ezen most lépünk túl. Szerintem ez a legfontosabb, hogy mindent kibeszéljünk magunkban már az elején, mert amikor eljönnek a hétköznapok nehéz pillanatai, és akkor törnek felszínre ezek a dolgok, azok nagyon meg tudják mérgezni a kapcsolatot, és akkor ott olyan szálak futnak el, amit már nehéz utána összeszedni. Tehát igen, két fél gömb lesz egy egész, és... A kapcsolatunk lényegét úgy burokba tudjuk tartani, a kapcsolatunk lényegét, hogy miben rejlik abban, ami miatt megszerettük egymást, ami miatt szeretünk együtt lenni. Tehát, hogy ezt burokban védeni tudjuk, az kell, hogy mindig őszinték legyünk egymáshoz, megbeszéljük a problémákat már a legelején, és akkor én úgy látom még egyelőre, aki még nem fér, és nem házasodott össze, de majd így lesz, hogy akkor a jövőben sokkal rugalmasabban tudunk a nehéz pillanatokon felülemelkedni. És ez egy fontos dolog. Egyetértek Ákos, drága Somogyvári Rudi, talán még emlékeznek rá a kedves nézők Somogyvári Rudolfra, a korunk egyik legnagyszerűbb színésze volt, és azt Rudi mondta mindig, hogy gyerekek, akkor még ugye 20. század volt, gyerekek, a 20. században fehér emberek között minden csak megbeszélés kérdése, mondta a Rudi. És ha sikerül megbeszélni a dolgokat, ez nagyon fontos. Egyet. Amit együtt felépítettünk, arra nagyon vigyázni kell, és ez a kulcsa talán a dolgoknak. Picit térjünk rá az esküvőkre. Péter, ha jól tudom, nektek nagyon különleges esküvőtök volt. Nektek majd lesz. És kulisszatitkot majd kérünk rólatok is. Mesélj nekünk erről egy picit. Mi egy az emberi kapcsolatunkon kívül lovas kapcsolat vagyunk. Az én párommal. És az esküvőnk is így zajlott, először is nem volt ruhája, előző nap talált valamit magának, itt ezt a, meg is mutatom, aminek nem tudom, ez kicsit csillogni is fog talán, de talán meg tudjuk mutatni, mert hogy lovon esküdtünk, egy gyönyörű dombon kijött az anyakönyvvezető hölgy, szintén hölgy, főhoztak egy asztalt, szénát tettünk a lovak elé,
és amíg a szertartás volt, ők kajálták a szénát, mi pedig boldogan részt vettünk a dologban, így is pesgőztünk lóhártot, és aztán az volt benne a szép, hogy először is lehettek körülbelül 10 a szűk család és egy-két barátom, és aztán utána, amikor vége volt, akkor puff, elengedtük a két lovat, és azon a gyönyörű nagy dombon mentünk egy jó nagy kört, néztek utána, hova mennek a házasulandók, illetve akkor már házasok. Hát így zajlott az esküvünk. Nagyon különleges. Te vállalnál valami, amit az előbb is hallottunk, tematikus esküvőt, valami különlegességet, beöltözőst, vagy valami extra helyszínt? Abszolút, én szeretem az ilyen rendhagyó dolgokat, az eljegyzésen is rengeteget törtem a fejem. Különböző extrém ötletek voltak a fejemben, végül egyik sem valósult meg, ami nagyon extrém lett volna, de mindenképp igyekeztem valami olyat belevinni, ami nem hagyományos. Ezt hadd őrizzem meg, hogy hadd legyen a mi titkunk, hogy zajlott ez a dolog. Egy nagyon szép utazás kereteink belül. Hogy milyen lesz az esküvő, hát azt majd együtt kigondoljuk, ott is biztos lesz egy-kettő olyan nem konvencionális momentum és motivum, amit majd ezután fogunk megtervezni. Úgyhogy majd meglátjuk, de én minden ilyenre nyitott vagyok. Én meg nagy barátja vagyok, gyerekek, minden romantikus pillanatnak. Én most komolyan az életemben egy-egy séta gyönyörű körülmények között, vagy egy-egy nagyon szép vacsora, vagy egy csodálatos hangulatú este, ezek mind megmaradnak a házasságban. Tessék szerselem forszírozni ezt. Tessék, egy ideális férj. Megérkezett a válasz. Ákos, te általában a hangulatért felelsz az esküvőkön. Mennyire fogod ezt elengedni a saját esküvődön? Nyilván nem te fogsz ott főleg énekelni. Hát ez szerintem csak az elfogyasztott italmennyiségét fog figyelni, hogy mennyire engedem el magam végül. Nyilván én már most tudom, egy kicsit feszélyezve fogom érezni magam ebben a helyzetben, ebben a szituációban. Ez lehet, hogy meglepő egy színpadi embertől, de így van. Majd igyekszem elengedni magam. Hát szerintem kikerülhetetlen az, hogy énekeljek. Egyébként az esküvők világa nem szokatlan tőlem, már egészen fiatalon, 17-18 évesen egész esküvőket énekeltem végig. Délután 2-től reggel 6-ig, és a mai napig nagyon sok helyre hívnak a romantikus és lirai dalaim miatt esküvőkre. Úgyhogy sokszor szoktam mondani, hogy csak egy piros masni hiányzik a fejemről, hogy igazi meglepetés legyek, hogy ilyen meglepetésszerűen mindig megérkezem az esküvőkre, mint egy jó kis bombon. De én nagyon szeretem, tehát az esküvők hangulatát. Egy felemelő érzés ott lenni azon a pillanaton, amikor erre visszagondolnak, abban mindig én is egy kicsit benne vagyok. Nagyon szerettem a romantikus dalaidat, és most hadd kérdezek egyet, hogy csinálsz egy nótát az esküvőre? Esetleg? Előfordul? A saját esküvőnkre? Hát nézd, most egy olyan kis kaput nyitottál meg, vagy ajtót nyitottál meg, ami lehet, hogy a 7. ajtó. Úgyhogy igen, még ez is előfordult, remélem most nem nézik az adást. Nagyon szépen köszönjük ezeket az őszinte gondolatokat. Nagyon jó volt meghallgatni, mit gondolnak a fiúk erről.